Sziasztok, itt vagyok a Tivadari hídon, és egy nagyon furcsa dologra készülök. Oly sok kiszedett palack és szemét után, amit a Tiszából szedtünk ki most, én is arra készülök, hogy bedobjak egy palackot. Nem ez volt az első alkalom, korábban is csináltak már ilyet a petkupások. Ezzel a jeladóval ellátott palackkal tudják lekövetni ugyanis a hulladék mozgását. A technikát a madárgyűrűzéshez lehetne hasonlítani. A jeladót regisztrálták, bekapcsolták, és már mehetett is a vízbe. Hétvégén kifejezetten magas volt a Tisza vízállása Tivadarnál, a Bodrog pedig Felső Bereckinél, ezt használta ki a csapat. Ez már a negyedik ilyen megmozdulás volt. Sajnos az elején elég sok technikai kihívás volt, amit ugye tapasztalat közben ismer meg az ember, megderülnek ki újabb kihívások. Legutóbb tavaly januárban próbálkoztunk, akkor ilyen energiamenedzsment probléma volt. Egyébként a legnagyobb kihívás az, hogy tudunk hosszú távra elegendő aksit préselni egy kis palaszba, mi ezt hát a hónapokig, nem is, de hetekig szeretnénk nyomon követni a palaszk útját, és nyilván addig működnie kell a jeladónak. Most is kíváncsiak vagyunk, hogy most meddig fogja bírni. Most a tavalyi tapasztalatok alapján azért dolgoztunk ezen, és fejlesztettük azt, hogy jobb legyen az energiamenedzsment. A tervek szerint ez a palack akár több hónapig is segítheti a kutatást. A tavaly januárban a Bodrogba engedett palack kifejezetten sikeres kísérlet volt, olyan lerakott pontokat tártak fel, ahol jelentős mennyiségű szemét ragadt meg. Hasonló információkra számítanak a most Tiszába dobott flakontól. A tiszai azt a kiskörei dúdasztó fogja megállítani, és valószínű, hogy ott vissza tudjuk nyerni, ugyanis a vízügyel együtt dolgozunk ezen, hogy a dúzasz előtt felhalmozódott hulladékot velük együtt próbáljuk újra hasznosítani és a körforgásba visszajuttatni. Hát a bodrogi az megint elakadt, ott valószínűleg a bodrogon több az akadó. Az egy jó kérdés, az eljut-e kis köréig, ha igen, mikor, de lehet, hogy azt majd az ártéren találjuk meg. A csapatnak van még jeladóval ellátott palacki a tarsolyban, így ha ismét árad a Tisza vagy a Bodrog, akár újabb műanyag flakonokat is bedobhatnak a vízbe kutatási céllal.